Sziasztok! Ebben a videóban mutatnám be, hogy hogyan fotózok telefonnal, okuláron keresztül, távcsőben. Elsősorban fontos, hogy legyen egy ilyen kis telefontartónk, amivel bele tudjuk megfelelően rögzíteni a telefonunkat, illetve ez is szépen állítható. 1,25 incses okulárhoz való. Most egy 25 millis okulárt használok. Próbálom jól beállítani. Pillanatok kérdése. Szóval így néz ki. A telefonon elindítom a kamera alkalmazást autó üzemmódban, tehát egy automata üzemmódban. Ezt ráhelyezem, és figyelve arra, hogy szépen felfeküdjön az okulár, megszorítom. Tehát így már van egy fix pontunk, viszont alul az állító csavarral még tudok játszani. És talán így látszani fog. És elkezdem belőni a képet, hogy jó legyen. És látjátok, hogy itt látszik a külső, próbálom mutatni, itt a külső részen az okulárnak egy fényes része. Tehát valószínűleg ilyenkor csökkenteni vagy növelni kell a távolságot a telefon és az okulár között. Most egy kicsit távolítom, és látjátok már egész jól. Egy szúnyog elkapott. Egész jól. Na most visszajött. Szóval egész jól, hogy távolítom, kitölti az okulárt. Ez azt jelenti, hogy az okuláron kintebb csavarok. Megint csak ütközésig. Megszorítom. És akkor itt játszok a telefonnal, amíg benne lesz a képben. Így. Most pedig alul meghúzom. Tehát egyszer már jó a képünk. Ilyenkor szoktam átváltani a professzionális módba. És most jön képbe a másik alkatrész. A telefonhoz kapott OTG átalakító, amit beledugunk, illetve egy egér. És így már vezeték nélküli egerünk van, ami azért jó, mert próbálom úgy állítani, hogy szépen látszon. Ami azért jó, mert hogyha állítunk a fényerőn vagy bármin, nem fog remegni az egész telefon állvány minden. A fókuszt ugye belőttük a kihúzattal, viszont itt még tudunk utólag a autofókuszt átállítjuk manuálisba. Ilyenkor ránagyít és szépen be tudjuk állítani. Így jó is. Most elindult egy videó. Tehát a fókuszt beállítottuk. Amit még tudunk csinálni, hogy ne látszon itt a széle az okulárnak, hogy egy kicsit ránagyítunk, amíg kikerül a képből. És így már van egy teljes képünk, másfélszeres digitális nagyítással. És akkor itt tudunk játszani még a ISO értékkel, záridővel. Körülbelül ennyi. Én így használom.